Hello! Ez itt a Freddy! Megmutatja! Na, jól nézek ki? Rendeljetek a mester könyvéből! Sziasztok! Végre valahára eljött az az idő is, amikor végre megmutathatom nektek a VLA Pro elnevezésű kompresszort, illetve annak képességeit. Már egy ideje megvan, de egész egyszerűen nem volt időm arra, hogy normális videót készítsek, de ezt a hiányosságot most bepótolom. Szóval a lényeg az, hogy a készülékhez, amit vásároltam, van egy angol nyelvű használati útmutató, egy zsír, portörlő, rongy, és maga a készülék az rendkívül stabil kialakítású. Az egyetlen egy hátránya, hogy sidechain oldalláncvonal az nincs benne, de ettől függetlenül nagyon jól használható, masszív készülék. Oké, tehát akkor látjuk, hogy milyen gombok találhatók ezen a kompresszoron. Itt el szeretném magyarázni a gomboknak a jelentőségét, hogy mit is csinálnak ezek tulajdonképpen. Ugye itt a bemeneti threshold értéket tudjuk változtatni, azaz azt a pontot, hogy mikortól kezdjen el belenyúlni a hangba. Ugye lehet állítani, hogy -30 decibel, plusz 20 decibel, attól függően, hogy ugye a bemeneti jelerőssége milyen, ez onnantól fogva kezdi el vágni a jelet. Ez a rátió értéke az, hogy milyen intenzitással, milyen élességgel kezdje el vágni a jelcsúcsokat nyilván. Ez igazából a kimeneti jelszint erejét változtatja, ugye van a szokásos attack és release, és meg lehet azt csinálni, hogy ha egy sztereó jelet akarunk komprimálni, akkor mi be tudjuk kapcsolni a sztereó jel kezelését, és akkor csak és kizárólag ezen a panelen kezeljük a sztereó jelet, illetve a másik oldalon található gombok közül ez, amely a kimeneti jelet szabályozza, hogyha mondjuk dual monóba dolgozunk, hogyha sztereóban dolgozunk, akkor ugye ezzel tudjuk változtatni azt, hogy a bal-jobb csatorna milyen hangerőn szóljon. Tehát így egy ilyen balanszot tudunk beállítani. Na hát időközben beállítottam akkor az eszközöket, és a következő a dolognak a lényege. Egy mono jelről van szó, és ez a mono jel ugye bejön mind a két oldalra, mind a két helyen egyformán fog szólni, és jelen pillanatban a két kompresszor nem csinál semmilyen komprimálási feladatot, tehát ami most keresztül fog menni a jelen, az a keveretlen anyag. És akkor nézzük is, hogy miről van szó. Tehát hallatszik, ez egy gitár minta, és akkor lássuk, hogy mit fogunk kezdeni ezzel. A lényeg az, hogy a baloldali jelet azt a VLA Pro-val fogom kezelni, a jobboldali jelet pedig az Alesis-szel. Úgyhogy akkor lássuk is, hogy mit lehet ebből kihozni. Na most, ami lényeges ebben az esetben, hogy az input threshold értéket azt nagyon-nagyon durvára veszem. Van egy nagyon rövid attack és egy nagyon rövid release time. Ugyanakkor akár azt is megtehetem, hogy a rátió értéket azt is a maximumra tegyem, és mivel most így egy kicsit halk, ezért hangosítok rajta. Mit hallunk? Az egyik első lényeges különbség mondjuk a digitális kompresszorokhoz képest, amit itt kapásból hallunk, hogy a jel nem torzít. Tehát egy borzasztóan kellemes és transzparens lesz a végeredmény.
Ezek az értékek, így ahogy ebben a formában állnak, ezek már nagyon drasztikusak, és ennek ellenére nincs a jelben rángatás. Ez úgy gondolom, hogy egy borzasztóan fontos tulajdonsága a VLA Pro-nak. És akkor nézzük, hogy mit lehet akkor ebből kihozni. Tehát a végeredmény valami nagyon lágy lesz. Tehát megcsinálja, amit kell, és tényleg megcsinálja, tehát tehát nem kamu ez a gombsor itt. Tehát tényleg azt csinálja, amit kell, de nagyon lágyan teszi. Annyi, amit még nem mondtam ezzel kapcsolatban, hogy ez egy csöves kompresszor, és a csőbe befutójál az a teljes mértékben keresztül fut a csövön, tehát nem egy ilyen külön vonalon megy be, és akkor teszi hozzá az eredeti jelhez, hanem ez teljesen keresztül fut a csövön. Ennél a kompresszornál például nincs olyan, hogy most akkor csőintenzitást állítsunk, mert eleve teljes mértékben keresztül folyik rajta a jel. Úgyhogy ezért van az, hogy egyrészt ezért van az, hogy ez egy lágy kompresszor, másrészt viszont ez egy opto kompresszor, tehát ezért is van az, hogy ez egy relatíve lágy kompresszornak számít. Viszont pont ez a látság az, ami nagyon, nagyon kellemessé teszi, amikor ezzel dolgozunk. Tehát ha kajakra széttúrjuk a beállítást, akkor sem fogunk egy olyan eredményt kapni, ami rángat vagy torz lenne. Viszont ennek talán az egyik hátránya, ami hátrányként mondható, hogy bizonyos esetekben, amikor pont az lenne a cél, hogy egy rendkívül pattogó jelet hozzunk létre, akkor ezt ezzel nem fogjuk tudni megcsinálni. Na hát akkor nézzük meg az Alesisnek a képességeit, és akkor lássuk is. Ugye rövid attak, rövid release, rátió az is most maximumon. És mi az, amit hallunk? Igazából a VLA Pro-hoz képest ez egy olyan kompresszor, ami egy kicsit dinamikusabban kezeli a jelet, nem olyan finom, tehát ez ilyen drasztikusabb kompresszor, nem olyan kifinomult. Viszont például doboknál adott esetben akár ez előny is lehet, míg a VLA Pro-nál ez hátrány. Tehát én speciál a VLA Pro-t dobra nem nagyon javaslom, és az, ami hallatszik, hogy az első pár millisekundumot nem kezeli le a kompresszor. Tehát hiába van nagyon rövid attakérték, azt a pár millisekundumnyi időt azt nem kezeli le, és ezért van az, hogy a kezdő tranziensek azok pattognak. Tehát ez hallatszik rajta, hogy pattog. Persze, hogyha nagyon visszafolytom, akkor azért valamennyit változik ez a dolog, nyilván, de valahogy megmarad ez a pattogós jellege. Tehát ez egy sokkal nyersebb kompresszor ilyen szempontból, viszont ugye nyilván ezzel is lehet jól megcsinálni valamit, egyértelmű. Nem ezen van a hangsúly, hanem az, hogy mi a különbség a két eszköz között. És akkor nézzük meg, hogy mondjuk adott esetben zenére hogy működik a két kompresszor. Tehát akkor nézzünk egy zenét. Na hát betöltöttem egy zenét, és akkor nézzük meg most a VLA Pro mit csinál vele.
nagyjából kiderül, hogy mennyire alkalmas ez mastering célra. Itt a zene végén van egy olyan rész, amikor a lábdom nem szól, és ugye azt is alapul kell venni, hogy ott azért ne legyen ilyen nagyon pumpálós a történet. Igen, tehát ugye nagyjából ez az elfogadható. És akkor innentől kezdi el szépen vágni. És akkor nézzük tovább, hogy hogyan módosul ez a jel, hogyha kicsit gyengébbre, lájtosabbra veszem a dolgot. Nem nagyon érezhető különbség, tehát eléggé transzparens a dolog, de úgy alapvetően én megpróbálja ilyen átlagosra megcsinálni. Egyébként ez tök jó, tehát én azt mondom, hogy gitárokhoz ez például gyönyörű, fantasztikus. Mondjuk egy gyengébb kompresszorhoz képest ez ugyancsak nagyon jó, hogyha ilyen analóg masteringről beszélünk. De azt kell mondjam, hogy egy nagyon-nagyon kellemesen hallgatható jelet produkál. És tényleg egy nagyon rövid attakértéken is, és nagyon szépen lefolytja a dolgokat. Úgyhogy mastering célra is alkalmas ez a berendezés. Azonban ami lényeges, hogy bár nagyon szépen csinálja a dolgát, tényleg ilyen egészen kiugró tranzienseket ez nem fog produkálni adott esetben. Ugye a kompresszort nem feltétlenül csak arra kell használni, hogy arra lehet használni, hogy akkor folytson vissza mindent hű. Abból a szempontból ez a készülék nagyon jó. Viszont vannak olyan részek, mint például amit ez is csinál, hogy az első pár millisekundumnyi jelet nem képes lekezelni, ez igazából szerintem egy hiba, de tehát ezt igazából beállítással kéne úgy csinálni, hogy ha én akarom, akkor ne vágja az első pár millisekundumot, vagy vágja le, de ezzel a készülékkel ezt nem lehet, ez viszont alapból ezt csinálja szinte mindig. Viszont nagyon finoman, tehát nem torzul a jel. Tehát egy nagyon szép jel lesz a végén. Tehát bizonyos esetekben nekünk az a cél, hogy adjon tranzienseket, és ebből a szempontból akár ez az Alesis is lehet jó. Tehát én azt mondom, hogy például dobokra. És akkor nézzük meg ugyanezt ezt a muzsikát, akkor hallgassuk meg az Alesisen. Most nem tudom, hogy milyen beállításokkal megy ez a készülék jelen pillanatban. Igen, most ez egy elég erős igen, hát ezt jobb, hogyha levágjuk teljesen. Adjunk rövid attakot. Amikor nem szól a dob lábba a végén, akkor azt figyeljétek, hogy mennyire hullámzik tőle a jel. Most akkor megpróbálom úgy beállítani, ahogy a másik készüléken is van. Ez még mindig hullámzik egy picit. Most már torzít is, ami nekünk nem olyan jó. Igen, most nem hullámzik a jel.
viszont. Aha. Igen. Így. Nézzük meg a kettőt együtt. Papíron idézőjelben úgymond nagyjából azonosra adtak a rádió és a release ezzel. És azért hallatszik, hogy ez jobban berángat. Hát én nem hallok semmi különbséget. Viszont én ezt egy másik zenével próbáltam ki korábban, és ott jobban kijött az, hogy ez a készülék adott esetben tényleg nem tudta kezelni az első pár millisekundumot, és egész egyszerűen pattogott, akármit is csináltam vele, míg ez nagyon finoman vágta. Tehát nagyon szépen és finoman levágja. Úgyhogy azt kell, hogy mondjam, hogy masteringra azért ez a készülék nagyon jó, de nem minden esetben. A másik, amit még nem mondtam ezzel kapcsolatban, hogyha mastering kompresszorként akarjuk használni ezt a készüléket, akkor mindenképpen kell az effektlánc végén egy olyan, ami limiter. Tehát egy olyan készülék, ami limiterként funkcionál. Na most én ezt a kompresszort kompresszorként nem használom. Ennek van egy limiter funkciója, és én ezt csak is kizárólag azért használom, hogy azt a kiugró jelet, amit esetleg ez a kompresszor nem kezel, adott esetben, azt ő egy nagyon picit limitálja. Tehát, hogy ne menjünk bele a pirosba, és amikor én ezt az egész jelet visszavezetem a számítógépbe, és lesz belőle egy digitális jel, akkor ne fussak bele a torzítás határába, a digitális torzítás határába. Úgyhogy úgy alkalmazni ezt a készüléket, hogy ez a legutolsó az effektláncban lehet ugyan, de akkor számítani kell arra, hogy digitálisan még kell egy maximalizálást valamilyen szinten
illetve egy limitálást végrehajtani, mert nem lesz tökéletes a végeredmény. Úgyhogy hirtelenjében ennyit tudnék mondani a VLA Pro-val kapcsolatban, illetve hát megmutatni, hogy mire képes. Tehát az első és nagyon fontos tulajdonsága, hogy nem torzítja a jelet úgy, ahogy mondjuk más kompresszorok. Ez egy VCA kompresszor, ő pedig nem. És azt kell mondjam, hogy tényleg nagyon, nagyon hallatszik a különbség. Nagyon jó kis kompresszor. Gitárokra szerintem zseniálisan szuper. Hogyha transzparens, ilyen szépen szóló hangzást akarunk elérni, akkor ez a készülék nagyon jó. De hogyha valami drasztikusabbat akarunk, akkor ez azért sokat lágyít a jelen. És van nekem egy másik kompresszorom, ez a Behringernek a csöves kompresszor, az például zseniális dobokra. Viszont nem jó szerintem, nem annyira jó mondjuk mastering célra. Úgyhogy tehát ezek az eszközök, tehát ezekről az eszközökről nem azt kell mondani, hogy melyik szar, melyik jó, mert mindegyik jó valamire. Tehát a Behringer azt nagyon sokan szidják, mint cég, meg mint minőség. És hát nyilván van benne valami, valahol valamikor, csak hogy adott esetben én azzal a kompresszorral is egy nagyon jó végeredményt tudtam produkálni bizonyos zenéknél. Tehát vannak olyan zenék, ahova az kell. És vannak olyan zenék, ahova ez kell, és vannak olyan zenék, ahova ez kell. Tehát ha mi ki akarunk keverni egy adott hangzást, akkor teljesen változó, hogy mi lesz a jó, mi lesz a megfelelő a számunkra. Én ezt a készüléket mastering célra használom, tehát azt kell mondjam, hogy erre a célra szerintem nagyon jó, viszont most nincs benne az effektláncba, de vissza fogom tenni a Behringert, mert bizonyos esetekben az nagyon sokat segít, hogy a tranziensek azok egy kicsit olyan lüktetősebbek legyenek. Úgyhogy én valószínűleg vegyíteni fogom a technikát erre a célra, de ezt nekem még le kell tesztelni, ki kell próbálni, nem biztos, hogy minden esetben jó. Ugye akkor nyilván abban a helyzetben nem fogjuk használni ezt a kompresszort, stb. Viszont én azt kell mondjam, hogy teljesen vállalható a minősége, és az ára ugye 126 000 forint. Magyarországon újonnan megvásárolható, úgyhogy én erre a készülékre rosszat nem tudok mondani. Ez egy nagyon jó készülék ebben az árban. Azt kell mondjam, hogy tényleg nagyon-nagyon sok mindenben veri a többi ilyen alapszintű kompresszort, viszont amiről még nem beszéltem, hogy volt szerencsém összehasonlítani a VLA Pro 2-t, vagyis hát egy Universal Audio készülékkel, ez pedig a Teletronics volt. Ez a LA2A elnevezésű kompresszor, ami teljesen más elven működik, mint ez. Igazából az majd, hogy nem egy ilyen limiternek fogható fel. Viszont hát a hangminőség az igen erőteljesen jelentkezik különbségben, hogy mit tud az produkálni, és mit tud ez. Mastering célra, tehát ezt ki kell hangsúlyoznom, hogy mastering célra. Ez az átlagosnál jobb, tehát az árához képest ez egy nagyon jó készülék, viszont hát ugye labdába se rúg egy ilyen 1,5 milliós készülékkel, úgyhogy ez az, ami így az interneten elterjedt, hogy a VLA készülék, ez a 2-es, ez a szegény ember Universal Audioja, hát ez egy oltári nagy baromság, mert a kettőnek semmi köze egymáshoz. Ezzel is el lehet érni nagyon jó dolgokat, hogyha masteringről beszélünk, viszont hát azért egy 120 000-es készüléknek az összehasonlítása egy 1,5 milliósra, én úgy gondolom, hogy hát azért az túlzás. Ott azért igen erőteljesen hallatszik a különbség. Tehát majd, ha egyszer nagyon gazdag leszek, akkor majd veszek egy olyan készüléket, addig viszont ezzel dolgozunk, azzal főzünk, amink van. De azt kell mondjam, hogy ez egy nagyon-nagyon jó készülék. Tehát rosszat semmilyen szinten nem tudok rá mondani, és tényleg mastering esetében az egyik legnagyobb előnye
ami szerintem zseniális, hogy nagyon finoman, nagyon szépen kezeli a hangot. Tehát ez nem fogja rángatni a hangot. Soha a büdös életbe. Akárhogy tekered, torzítani akkor fogja, hogyha már a bemenet is túl erős. Tehát ez egy ilyen dolog, de ez egy nagyon szép végeredményt produkál. Nem állítom, hogy minden esetben tökéletes a végeredmény, de viszont ezt lehet korrigálni más eszközök bevetésével is. Az árához képest sokkal jobb, mint aminek gondolná az ember, viszont azért ennél nyilván vannak jobb készülékek is, csak hát az már csillagászati áron van. Így hirtelenjében ennyi, ezt már nagyon-nagyon érett bennem, hogy ezt a videót elkészítem, úgyhogy végre ez itt van, és valamilyen szintű összehasonlítást azért hallhattatok ezzel kapcsolatban. Nyilván ez egy olyan dolog, hogy ez órák hosszat lehetne tekergélni mindent, hogy akkor most melyik a jobb, mire jó, mi nem jó benne, stb. Ebben a videóban most ennyi fért bele, és akkor a következő adásban szerintem erről a parametrikus equalizerről fogok beszélni, ez a Behringernek egy már régen kifutott terméke, de működőképes a sztori, majd mutatok ezzel kapcsolatban anyagot, úgyhogy a következő videó valószínűleg ez lesz, de lehet, hogy még majd ez egy kicsit későbbre tevődik. A lényeg az, hogy majd erről is beszélni fogok nektek a következő videóban. Nem kellett volna elvállalnom a legutóbbi Star Wars-t. Nagyon gáz volt. Most már mindegy. Most statisztálhatok mindenféle jöttmentnek.